Sziasztok! Hát gyerekek, olyan álmom volt. Egy nagy kórházban bolyongtam, de olyan szörnyű, rossz állapotban voltak ott emberek, hát már csak jó indulattal lehetett embereknek nevezni, mert csont és bőr volt, némelyik csontváz volt rajta, pár hússzafattal, véres hússzafattal néztek, olyan szomorú szemekkel, imbolygott szegény, már alig, akkor megbotlott, akkor elkezdett ott hátra menni a vékony lábaival, az bum, elesett, na mondom, ez föl se fog tudni kelni, hogy fájhatott ez neki. Akkor volt olyan, hogy egy csontváz volt az ágyon, és csak csont volt, de a két szeme ott volt benne a koponyában, egyszerűen, hogy a szem a lélek tükre. Hát egyszerűen, jaj, nagyon rossz volt, nagyon rossz, és ott bolyongtam a kórházból osztályra, és néztem ezeket a szörnyű, beteg, legyengült embereket, és akkor még abban is belegondoltam, hogy ezek szegények, és azok, akik ezekkel dolgoznak, ezekkel foglalkoznak, hogy őket gyógyítják. Nagyon-nagyon megviselt, annyira sajnáltam őket, együtt éreztem velük, és ugyanakkor volt egy borzadály ettől az egész állapottól, hogy ezek hogy néznek ki. Nagyon megviselt ez az álom. És aztán, amikor fölébredtem, akkor ugye egyből átláttam, hogy a földi élet egy kórház. Mi gyógyulni vagyunk itt, nem dajdajozni. Ez nem nyaralás, nem kirándulás, hanem itt mindnyájan gyógyulni vagyunk. Amikor az ember kórházba megy, akkor csak a legszükségesebbet viszi magával, lemond a szokásos komfortjáról, kellemetlenségeket vállal be, ugye keserű labdacsokat kell, gyógyszereket kell bevenni, engem is mindenféle különböző tornadolgokra kényszerítettek, feszegette a gyógytornászak kezemet, majd kiszakadt. A Joli nővér elvette a párnámat, és egy kemény palapon kellett aludni, hogy majd attól kiegyenesedik a gerincem. Tehát végül is ennek kell tudatában lenni, hogy minden, ami kellemetlenség történik velünk, az értünk történik. És ugye az egyszeri anya is azt mondta a lányának a népnyelv szerint, hogy hagyd magad, hamarabb szabadulsz. Tehát nem kell tiltakoznunk a szenvedés ellen, nem kell tiltakoznunk a kórház gyógyító mechanizmusai ellen, mert ha már egyszer itt vagyunk, akkor az ember, ha egyszer már rászánja magát, hogy kórházba menjen, akkor lemond bizonyos komfortról és kényelemről, de abban a tudatban van, hogy nem baj, itt most rajtam dolgoznak, és én innen gyógyultan fogok távozni, vagy legalábbis sokkal jobb állapotban. Na most a földi élet az tele van hát különböző nehézségekkel és kellemetlen kezelésekkel, de utána a lelkünk, a szellemünk az sokkal jobb állapotban távozik innen a földről. Ugye az a szegény, akit láttam is, hogy annak már csak egy csontváz volt, izom nem volt rajta, tehát nem volt benne erő, de a két szeme még megvolt, a lelke még megvolt neki, és még ő is valahogy majd a szellemi kórházban szépen fölgyógyítják, vagy följavítják, meggyógyítják, ahogy mindnyájunkat, és gyerekek, ne keseredjetek el, mert a vége jó lesz. Sziasztok, hello!